Tehát szép dolgokra azt látjuk, hogy megérett az idő. A családosokkal való lelkipásztori foglalkozás kihívásairól értekeztek a gyulafehérvári, szatmári, temesvári és nagyváradi egyházmegyék megbízott referensei a nagyváradi posztikumban 2014. március 26-án és 27-én. Családpasztorációs zsinat. Ezt ősszel indítottuk el a konferencián, nyáron lezárjuk. Van egy ilyen első szakasz, amiben ilyen hőmérőt próbálunk alkalmazni. Nem mindegyik egyházi vezető vagy plébános családban. A tapasztalat szerint túl egy közös stratégia kidolgozása is napirendre került, amely segítségével az egyház a családok mai életkörülményeire próbál választ és eligazítást nyújtani a keresők számára. Tulajdonképpen, hogyha esetleg hatással tudna lenni az egyház is a papírja, akkor biztos, hogy nyitottság irányából jobban el kéne mozdulni. Házaspároknak nagy része, akiket ismerünk mi is, és akiket próbálunk megmozgatni, hát fogalmunk sincs, hogy mit kezdjenek, mi ez. Tehát, hogy létezik ilyen is. Tehát rengetegen mesterséges dolgokkal élve tönkreteszik a saját maguk egészségét, életét, családjukat, és a családok helyzete gyökeresen megváltozott az elmúlt évtizedekben. Változás, amelyre az egyháznak életszerű megoldásokat kell találnia. Megvannak az álmok, eltálmok, elképzelések, azonban meg kell hozzá, legyen a türelem is, hogy kialakuljon. Az értekezletek nagy részén jelen volt excellenciás Böcskei László megyés püspök is, aki figyelemmel kísérte a beszélgetéseket és meglátásaival gazdagította azokat. Úgy fejlődik és úgy növekszik, ahogy mi szeretnénk, hogy beütemezzük a határidőkben, de ez nem azt jelenti, hogy nem érlelődik valami. Azután az eddigi törekvéseinek egyik ugye fő célja a megszólítás volt, tehát egészen a kezdeteknél vagyunk, azért, hogy a híveinknek, és itt gondolom most különböző családokra, ugye nyújtsunk egy hit élményt. Ez lelkesített engemet sokáig és azóta is, és mai napig is ezt látom a lelk a családpasztorációban. A találkozón a négy erdélyi egyházmegye családreferensei osztották meg egymással meglátásaikat. A család közösségek, ezek a oázisok meg kell, hogy szülessenek. Most, amikor a Szentatya kért, hogy a zsinatra töltsük ki ezeket a formulálokat, kérdőíveket, és mindenre a válasz szinte ide utalt vissza, hogy ahol van családközösség, ott egy kicsit másképpen van. Ahol van családközösség, ott megmentik egymást. Ott a széthulló házasságokat már ele.